Sziasztok, üdvözlök mindenkit, Dying Soul vagyok. Ugye hát a nyakunkon van a 2.4.1-es javítócsomag, a PTR szervereken már javában él, persze élő szerverre még amíg kikerül, az még beletelik egy kis időbe. Ugye minden változhat, bármikor bármi változhat, tehát változott is már a PTR eleje óta, úgyhogy erről szeretnék egy kicsit beszélni. Egészen konkrétan ugye a kozmetikai tárgyakról, már ha szabad így mondanom, szépen magyarosan, ugye sminkeljük a Diablót. Hát ugye szárnyak, portré, transmog és az ilyesmi, ami egy kicsit már a megunt karaktereinket egy kicsit fel tudja dobni. Nagyon sok ilyen dolog érkezett a 2.4.1-ben, úgyhogy szerintem ez most megérdemel egy videót, csak erről lesz most szó. Úgyhogy annyi a probléma ezzel kapcsolatban, ugye, hogy említettem, hogy érte már változás ezt a PTR-t, illetve ezt a patchet. Bent volt ugye a 6 legfontosabb dolog, 6 darab szárny a játékban. Ebből 4-et már ki is vettek, már a PTR-ről is, tehát már ott se tudjátok megszerezni. Aki eddig megszerezte, annak még megmaradt, tehát nekem is még mindig megvan, viszont már nem lehet újra megszerezni, tehát újonnan becsatlakozott játékosok nem tudják, és ennek eredményeképpen ugye live-ra se így szánják ezeket a szárnyakat, ezért is változtattak már most PTR-en. Nagyon reméljük egyébként, hogy a hivatalos fórumon ment erről a szöveg, hogy most ezeket teljesen eliminálják a játékból, vagy esetleg visszatér valamilyen más jutalom formájában, már ezt úgy értve, hogy nehezebb lesz megszerezni, ugyanis a fő indoka annak, hogy kivették ezeket a szárnyakat, az az volt, hogy ezeket túl könnyű volt megszerezni. Úgyhogy nézzük is ezt az első 4 szárnyat, amit kivettek a játékból. Az első a Dark Batwing, illetve Wings, ugye, ezt Tetris-től, a Rift Guardian-től lehetett ugye megszerezni, egy sima Nephalem Riftben a Rift boss, ugye random esély van rá, hogy beadja, hogy ő lesz a Rift Guardian boss, és tehát tőle lehetett megszerezni 100%-os drop eséllyel. Tehát, hogyha bementetek egy Riftbe, és pont ő lett a Rift Guardian, mákotok volt, puff, egyből megvan a szárny. Szerintem ez tényleg túl egyszerű, ahhoz képest, hogy ez mennyire jól néz ki ez a szárny, mert szerintem ez valami baromi jó, az egyik legjobban kinéző szárny, persze ez magán vélemény, de most kinek melyik tetszik, ez ízlés kérdése egyébként. Úgyhogy én valami 10 Riftből, 11 Riftből megkaptam Tetriszt egyszer Rift Guardiannek, puff, és meg is lett, össze is jött. Úgyhogy ezen nagyon nem csodálkozom, hogy kivették. A következő szárnyat az Osseous Graspet, elég kimondani egyébként, elég hülye neve van. Ezt Adriától lehetett megszerezni, Torment 10 volt, olyan körülbelül azt írták a fórumokon, hogy olyan 10%-os esélye arra, hogyha megöljük, akkor dobja. Hát ugye bekreáltam a bounty-t, mentem a köröket, mentem, farmoltam Adriát, és nekem csak nem dobta. Tehát én valami, nem is tudom, egy ilyen 3-4-5 óra hosszán keresztül farmoltam Adriát, de lehet, hogy csak iszonyat hosszúnak tűnt, de legalább valami 25-30 rán, kis pihenőkkel ugye meg stb. És eszméletlen nehéz volt megszerezni. Persze, hát most ez a 3 óra. Kinek mi a nehéz. Egyébként annyira nem nehéz, hogyha őszinték akarunk lenni magunkhoz. 3 óra egy ilyen csontszány, ami nagyon hasonló az ilyen Starcraftos előrendelői szányhoz, az azért nem nagy szám. Aztán a következő a Lord Coulsus Wings volt, amit Magdától lehetett megszerezni, szintén így adventure módban simán bekreáltuk a gémet, oda mentünk Magdához, lecsaptuk, ő 100%-osan kidobta, mármint a 100% esélyben. Elég volt így egyetlen egy gémet bekreálni, ahhoz, hogy megszerezzünk egy szárnyat. Jó, persze ez ilyen, hogy is mondjam, ez egy ilyen pillangó szárny, egy ilyen fekete, ilyen kis enyhe ez a pillangós, ilyen nem is áttetszőség, hanem ilyen fény visszaveréssel. Nagyon érdekes, ugye így egy kicsit, mint a szivárvány színei néha felcsillannának a szárnyon, de ez, tehát még hogyha azt mondjuk, hogy nem is a legjobban kinéző szárny, bár szerintem egy Wizardon simán nézhet ki jól, egy ilyen dárkosabb Wizardon, akkor is túl könnyű volt megszerezni, szóval ez sem csoda, hogy kivette mondjuk a Blizzard, legalábbis egyelőre, hogy kivette. Hát, hogy aztán visszatére, azt majd meglátjuk. Aztán a következő szárnyat, a Wings of Cocabiel, ez is egy érdekes nevű szárny, tehát olyan, mint valami orosz káromkodás, hogy Cocabiel, és így, na mindegy. Szóval ezt meg az Uber Magdától lehet megszerezni, ennek is 100%-os volt a drop esélye.
ez egy ilyen piros pillangó szárny, ugye, egy ilyen kis, hát nem is kicsi koponya volt így a közepén, illetve van egy ilyen fekete színű koponya. Szerintem ez is van olyan jó, hogy ne lehessen ennyire könnyen, ennyire egyértelműen megszerezni. Tehát, hogy most ez mit találnak ki ezekre a szárnyakra, vagy egyáltalán, hogy visszateszik-e a játékba, azt nem tudni, de itt sokkal inkább ezen volt a hangsúly, hogy túl könnyű ezeket megszerezni, és ugye korábban előrendelői bónuszok voltak a szárnyak, később ugye bejött a Set Dungeon, és ez így egyáltalán nem adódott össze, hogy most így ennyi, szinte pár óra játékkal, vagy akár pár perccel szárnyakat szerezzenek meg az emberek. A következő szárny viszont még mindig bent van PTR-en, és még nincs hír arról, hogy kiveszik-e vagy sem, a játékosok viszont már morognak rajta, hogy iszonyat nehéz megszerezni. Ez a Falcon's Wings lesz egyébként egy ilyen sólyomszárny-szerűség, és igazuk van a játékosoknak, hogy ez tényleg iszonyat nehéz megszerezni. Hát én személy szerint ugye vettem föl mindig a videókat, ahogy én nyomtam ezeket a ránokat, ugyanis ezt a Gardens of Hope tier első tieren, tehát ez a first tieren lehet megszerezni ezt a szárnyat, és én valami 89 vagy 90 videót is fölvettem talán, mire kiesett. És hát ez valami iszonyat mennyiségű farm volt, arról nem is beszélve, hogy iszonyatosan fárasztó, ugyanazt az egy mapot, ami még hála Istennek kicsi, csak nehogy ezt is még változás érje, hogy esetleg megnövelik, ezt az iszonyatosan kicsi mapot állandóan farmolni, benézni minden szögletbe, és ráadásul szerintem én, ahogy elnéztem, ugye másoknak is láttam, hogy csináltak róla screenshotot, hogy na itt volt a láda, itt spawnolt, stb. És mindenki így a map bal oldalán találta meg valahogy valamilyen szerencse folytán ezt a ládát. Én is a bal oldalon találtam meg így a térképnek a ládát, de ennek ellenére is végigmentem az egész térképen, és minden zegzugba benéztem, és ezt megcsinálni 100-szor, ez iszonyat fárasztó. Na mindegy, tehát az a lényeg, itt egy ilyen Mysterious Chest nevű cuccból, ládából esik ki, ez egy fehér láda. Vannak ilyen ládák, csak simán Chest néven. Abból tutira nem esik ki. Csak az a láda dobja, aminek, hogyha ráviszitek így a kurzort, akkor ez a neve, hogy Mysterious Chest. Így, ennyi. Tehát ez iszonyat durva, mire beadott egy ilyen ládát, és ugye pont az a felvételem, azon láthattok is két ilyen ládát, az egyik a Mysterious Chest, amit másodjára nyitok ki, az első az nem az. Úgyhogy abból viszont 100%-os eséllyel esik, mármint a Mysterious Chestből. Csak alig spawnol az a láda. Tehát ez valami botrány volt kifarmolni, de legalább ez már megadja a dolog pikantériáját, és végre egy olyan szárnyhoz értünk el, amit már nehéz megszerezni, nehezebb. Na most, hogy a Blizzard mennyire lesz híve ennek, hogy ilyen monoton farmolással szerezzünk meg egy szárnyat, azt meglátjuk később. Ha lesz változás, azt mindenképpen kiírom a videóba. Na most a következő szárnyunk az a Cosmic Wings lesz. Na, bocsánat, már félrebeszélek. Hát ugye a Cosmic Wings-et azt olyan nehéz megszerezni, hogy az valami hihetetlen. A Rainbow Goblin által nyitott Rainbow portálba kell bemenni, aminek az a neve, hogy Whimsy Tail, nem összekeverendő a Staff of Herdinggel nyitható Whimsy Shire-rel, vagy Whimsy Shire, vagy ki hogy mondja. Ez a kettő nem ugyanaz, ez két különböző helyet nyit meg. És ebbe a Whimsy Tailbe be kell menni, és ott kell farmolni, hát nem farmolni, illetve ott, hogyha spawnol egy ilyen sárga póni, egy ilyen elit póni, ő lenne az, aki dobja, őnek a neve Princess Lilian, Lilian hercegnő, és ő dobna egy ilyen szárnyat, ez lenne a Cosmic Wings, ami egyébként, hogy mondjam, még mindig ez a pillangó szárny stílus, csak hogy ezen ilyen mint ilyen csillagképek lennének, és ahogy mozog, ahogy forog, a textúra az csak ilyen nagyon lassú mozgással követi az egészet, tehát olyan, mint hogy így áthallana így nem tudom, az univerzumban az a szárny. Tehát nem színe van neki, hanem inkább animációja. Talán ez a legjobb megfogalmazás ebben az értelemben. Szóval mi iszonyatosan sokat farmoltuk ezt a szárnyat,
PTR-en már rendesen összebandáztam ilyen külföldiekkel, és akkor együtt mentünk, kerestük, azt a taktikát találtuk a legjobbnak, hogyha bekreálunk egy bounty-t, és akkor keressük a Rainbow Goblinokat bármerre. Mindenki egy áktot kipécéz, és megyünk waypointról waypointra, mapokat felderítve, akár kisebb dungeonokbe is bementünk, és akkor ott is volt olyan, hogy találtunk, de iszonyat sokat kerestük őket. Hát nem is tudom, óránként, másfél óránként találtunk egyet. De olyan is volt, hogy 2 órán át nem találtunk egyet sem. És több gémet is bekreáltunk. Hát ez a iszonyat volt. És 4-en farmoltuk egy partiban. Volt persze, hogy csak kevesebben, de egyszerűen napokon keresztül vadásztuk. Ugye szerettem volna én is nektek úgy bemutatni videóba, hogy körbeforgatom meg minden. De egyszerűen már napok után annyira lankadt mindenkinek a lelkesedése, hogy bár csak egyedül farmoltam, egyedül meg annyira értelmetlen volt, és úgyis csak PTR, és el fog törlődni, meg minden, ugye csak nektek szerettem volna ezt megmutatni, hogy néz ki. Hát majd egy kis ilyen witch doctor-ös képet találtam róla, azt majd beszúrom a videóba, és akkor legalább látok róla egy kis képet. De a későbbiekben, hogyha megszerzem akkor, és hogyha van rá igény, akkor még csinálok róla egy kis videót, de ezt egyszerűen nem találtuk meg, ezt a Princess Lilliant, hiába találtunk Rainbow Goblinokat, hiába nyitottuk meg a Whimsy-délt, nem spawnolt Princess Lillian, úgyhogy így esélyünk sem volt megszerezni. Egyébként, hogyha spawnol, akkor úgy tudom 100% az esélye. Csak annak nem 100%, hogy megtaláljunk egy Rainbow Goblint, és spawnoljon benne Princess Lillian. Úgyhogy erről ennyit. A másik meg lényeges dolog, hogy ha 2 Rainbow Goblint ölünk meg egy sessionbe, egy játékban, akkor nyista, a második nem nyit portált. Úgyhogy ha találunk egyet, akkor annyi. Akkor utána lépjünk ki. Aztán még ugye, mint hogy láthattátok, hogy farmoltunk közben, egyeseknek volt egy érdekes portréképe, illetve kerete, bocsánat, egy ilyen szivárványos, ilyen pónis portrékeret. Ezt Whimsy Shearben lehet megtalálni, amit ugye a The Old Ruins-ból tudunk elérni, meg kell szerezni a Staff of Herninget, ugye, ezt le lehet craftolni a kovácsnál, ott vannak nála, hogy milyen összetevők kellenek, és hogyha lecraftoltuk, elmegyünk Old Ruins-ba, onnan visszafelé haladunk a waypointtól, egészen egy ilyen vörös lőszakadékig, ott megjelenik nekünk egy ilyen boci, azzal beszélünk, és akkor át tudunk menni a szakadékon keresztül ide Whimsy Shearbe, és akkor itt tudja nekünk dobni egy azt hiszem, egy sárga medve, egy kis maci, ami Sir Williams a neve. Úgyhogy ez még bent van a játékban. Na igen, a következő dolog, amiről még szerettem volna említést tenni, az egy új goblin típus, a Menagerist goblin, aminek az a különlegessége, hogy peteket dob, hogyha megöljük. PTR-en 100%-ban dobott petet mindig, amikor megöltük, minden alkalommal. Úgyhogy egy kis pet kollekciót lehet összeszedni, ugyanis a 2.4.1-ben összesen 20 darab új pet jön be, amit így a Meneger Goblintól meg lehet szerezni. Úgyhogy egyetlen egy olyan pet van, amit nem a Menegerist Goblintól lehet megszerezni, azt Act 1-ben egy sárga monster adja meg, valami ilyen elég fura nevű, azt majd kiírom ide nektek videóban. Úgyhogy az az egyetlen pet, amit attól lehet megszerezni, egyébként az összeset a Menagerist Goblin által begyűjthető. Ez a Goblin elég ritka volt egyébként, én úgy vettem észre, hogy ritkább, mint a többi Goblin, ugye erre is ilyen bandázások születtek, és akkor így ment így a pet vadászat, vadáztunk Bandit Shine-t is, meg mindent, de erről majd később. És ugye hát ez a 20 darab petből nagyon sok ilyen érdekes van, tehát van, ami aranyos, van, ami egy kicsit ilyen horrorosabb, van, ami tök jól néz ki, van, ami azért egy kicsit ocsmány, tehát így szerintem mindegyik a maga módján szerethető, meg úgy mindenki tud magának találni egy olyat, amit úgy szívesen betesz maga mellé, hogy úgy kövesse. Hát ez szerintem egy ilyen kis aranyos kiegészítés, mondjuk, ami így nem tudom, lehet vele így villogni. Mondjuk lehet, hogy jobb lenne, hogy egy kicsit ritkább lenne ez a goblin típus, mert azért elég könnyen össze lehet szedni azt a 20 darabot. Aztán ugye, hogyha nem láttatok volna, még Bandit Shine-t egy olyat is mutatok, ennek is ugyanúgy van esélye, hogy adjon Menagerist Goblint és Rainbow Goblint is. Éppen ebben, amit mutattam, nem kaptunk, de volt olyan, amivel sikerült nyitnunk akár Goblin portált is, Rainbow Goblinhoz, ugye Rainbow Goblinból Whimsy-délhez.
Meg aztán volt olyan is, amiben volt Menagerist Goblin. Úgyhogy az ilyen miatt is megéri ugye nyitva tartani a szemünket, de én leggyakrabban, tehát ugye erre nincs farmolási módszer, én bountizás közben találtam ilyeneket. Volt olyan, hogy egy sessionben 2 bandit shine-t is, és akkor mondják, hogy még életükben egyet se láttak. Na mindegy, a másik érdekes dolog, ami még bejött a peteken és a szárnyakon felül, a transmogok. Ugye rengeteg különleges fegyver és páncél transmog jön be, most ezzel a javítással. Az egyiket kiemelném egyébként közülük, ez az ilyen Quinquennial Sword, nem tudom, hogy kell helyesen kimondani, ez a Development Hell-ben esik ki, amit a Cemetery of the Forsaken-ben találhattok meg. Itt 4 darab ilyen kripta ajtó van, és csak hogyha a negyedik mindig zárva van. Ha nyitva van, akkor az egyik tudja, hogy a Development Hell. Tehát csak itt tudom elmondani, azt onnan lehet megszerezni. Itt 2 kardja van egyébként, az egyiket Jay Wilson dobja, a másikat meg Josh Mosquito, tehát a másik game designer. Igen, ugye vannak még az armorok közül mondjuk 2 lényeges van, a Star Helm meg a Star Pauldrons. Ezek olyan armor darabok, amik kicsit szerintem tökre a Starcraft 2-nek, vagy Starcraft 1-nek akár a Merinjához így hasonlít. Iszonyatosan jól néz ki, szerintem Barbáron, Demon Hunteron mindenen jól áll, eddig, nagyon tetszik szerintem sok embernek, úgyhogy az is megér egy misét. Úgyhogy nagyjából ennyit szerettem volna megmutatni nektek ebben a videóban. Remélem, hogy tetszett nektek ez a néhány újítás, ami talán feldobja egy kicsit ugye a Diablónak a szürke világát, és lehet egy kicsit menni így ezekre a transmogokra mondjuk. Nagyon kíváncsi leszek arra is, hogy egy ilyen feszítővassal, ami tök ilyen Half-Life-os, mondjuk hogy nézne ki egy barbár, tehát mondjuk egy kicsit izmosabb Gordon Freeman csinálni belőle. Tehát így most azért ez megadja egy kicsit a dolognak így a fűszerét, hogy egy kicsit lehet így testre szabni jobban a karaktereket. Úgyhogy zárszóként annyit mondanék, hogy ez még mindig PTR, amit ugye elmondtam, eddigi változtatásosokat, azokkal kiegészítettem a Diablo 3.hu-n a patch note-ot is, mert ugye jöttek azóta frissítések, ezeket ebben a videóban is összegeztem, és ha jön még, amíg live-ra kerül változás ezeknek a dolgoknak a megszerzésükkel kapcsolatban, akkor azt ennek a videónak a leírásában is fogok erről még írni, későbbiekben, illetve a videóban ugye attól függ, hogy melyik dolognál volt változás, vagy lesz változás esetleg, annál a dolognál ilyen feliratokkal fogom majd jelezni azt, hogy hello, itt már máshogy fogjuk megszerezni, úgyhogy úgy gondolom így azért nem lesz felesleges az, hogy megnézitek ezt a videót, esetleg akár bekönyvjelzőzitek, hogyha majd élőben megy a 2.4.1-es patch, akkor majd tudni fogjátok azt, hogy mit honnan fogtok tudni megszerezni. Úgyhogy én köszönöm szépen a figyelmet, remélem, hogy élveztétek ezt a kis videót, ha igen, akkor iratkozzatok fel mindenképpen a csatornámra, és YouTube-on szeretnék kérni egy darab lájkot mindenkitől, és ne Facebookon, illetve ott is lehet, meg ott is jól jön, meg minden, csak így jobban szeretem, hogyha elnavigáltok a YouTube-ra, és akkor ott nyomtok egy lájkot. De ennyi elég is volt belőlem, úgyhogy köszönöm még egyszer a figyelmet, találkozunk a következő videóban, sziasztok!